Jó napot kívánok! Árpád vagyok a Ragnar Clean-től. Szeretnék mutatni egy irodaházat, amit most álltam neki. Gázfűtéses rendszer van, radiátoros. Kémiai és mechanikus mosást fogok alkalmazni. Amit szeretnék most mutatni, három pompával dolgozok közösen, amiből most kettővel dolgozok egyszerre. Kémiai mosást csinálok, ahogy látszani fog mindjárt a videóban. Jobb oldali pompával kazánt, gázkazánt mosok, hőcserélő, a nagyobbik pompával bal oldalt, a radiátoros fűtés rendszert. Ugye itt egy felújított helyiségről beszélünk, ahogy látszik még jelenleg üres, parkett van, ezért ugyebár felátán dolgozunk, ne csináljunk piszkot, ne karcoljuk össze, esetleg a sav ne okozzon szín elváltozást a parketten. Szerszámok, tömlők, ugyebár a vegyszerek, sav és neutralizáló, a végén kap egy kortizálót is. Így néz ki a bekötés. Hát a kazán az elég egyszerűen van bekötve, sajnos, elég loft-custom, semmi szűrő, semmi iszapleválasztó, semmi, egyszerűen van bekötve, tehát csapok és direkt rá a kazánra. Ahogy látszik, két pompával dolgozok. Ez a fűtésrendszer. Hát a hab már, ugye a sav az már reakcióba lépett. Fekete piszok, rozsda maradványok látszanak, azok látszottak a lején, amikor megindítottam, még nem volt habos. Na hát utána kap egy mechanikus mosást, ami azt jelenti, hogy víz és levegő impulzussal történő mosás, nagy nyomáson, ami állandó ellátású vízzel történik, úgyhogy bemegy a rendszerbe és kijön a piszokkal. Így néz ki a guruló műhely. Ugye? Sokan kérték, hogy néz ki. Hát igen, van egy szekrény benne, egy bútor, abban van tartom a szereket, egy-két gépeket, alkatrészeket. Ez a hátsó része. Ugye a Ragnar Clean, a Viking csöves. Így néz ki. Szép napot, kellemes délután kívánok mindenkinek.